I enjoy cooking. Szeretek főzni. Szeretek főzni. Szeretek főzni. What should I cook today? Mit főzzek ma? Mit főzzek ma? Mit főzzek ma? Where is the kitchen? Hol van a konyha? Hol van a konyha? Hol van a konyha? How do I make this dish? Hogyan kell elkészíteni ezt az ételt? Hogyan kell elkészíteni ezt az ételt? Hogyan kell elkészíteni ezt az ételt? What do I need for this dish? Mi kell ehhez az ételhez? Mi kell ehhez az ételhez? Mi kell ehhez az ételhez? How do I set the oven? Hogyan kell a sütőt beállítani? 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 First, you need to wash the ingredients. Először meg kell mosni az alapanyagokat. Először meg kell mosni az alapanyagokat. Először meg kell mosni az alapanyagokat. You need to boil the water. Fel kell forralnod a vizet. Fel kell forralnod a vizet. Fel kell forralnod a vizet. Season with salt to taste. Sózd meg ízlés szerint. Sózd meg ízlés szerint. Sózd meg ízlés szerint. Mix it thoroughly. Keverd össze alaposan. Keverd össze alaposan. Keverd össze alaposan. Put it in the oven and bake at 180 degrees. Tedd be a sütőbe és süsd 180 fokon. Tedd be a sütőbe és süsd 180 fokon. Tedd be a sütőbe és süsd 180 fokon. Add the spices. Add hozzá a fűszereket. Add hozzá a fűszereket. Add hozzá a fűszereket. Stir until it becomes creamy in texture. Keverd addig, amíg krémes állagú lesz. Keverd addig, amíg krémes állagú lesz. Keverd addig, amíg krémes állagú lesz. Strain the juice. Szűrd le a léjét. Szűrd le a léjét. Szűrd le a léjét. Simmer on low heat. Párold meg kis lángon. Párold meg kis lángon. Párold meg kis lángon. Let it rest for 5 minutes. Hagyd pihenni 5 percig. Hagyd pihenni 5 percig. Hagyd pihenni 5 percig. Serve it nicely. Tálalt szépen. Tálalt szépen. Tálalt szépen. You can't go wrong following the recipe. Ezt a receptet követve nem fogsz hibázni. Ezt a receptet követve nem fogsz hibázni. Ezt a receptet követve nem fogsz hibázni. Don't forget to preheat the oven. Ne felejtsd el előmelegíteni a sütőt. Ne felejtsd el előmelegíteni a sütőt. Ne felejtsd el előmelegíteni a sütőt. Your creativity can flourish freely in the kitchen. A kreativitásod szabadon kibontakozhat a konyhában. A kreativitásod szabadon kibontakozhat a konyhában. A kreativitásod szabadon kibontakozhat a konyhában. I enjoy cooking. Szeretek főzni. Szeretek főzni. Szeretek főzni. What should I cook today? Mit főzzek ma?
Mit főzzek ma? Mit főzzek ma? Where is the kitchen? Hol van a konyha? Hol van a konyha? Hol van a konyha? How do I make this dish? Hogyan kell elkészíteni ezt az ételt? Hogyan kell elkészíteni ezt az ételt? Hogyan kell elkészíteni ezt az ételt? What do I need for this dish? Mi kell ehhez az ételhez? Mi kell ehhez az ételhez? Mi kell ehhez az ételhez? How do I set the oven? Hogyan kell a sütőt beállítani? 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 First, you need to wash the ingredients. Először meg kell mosni az alapanyagokat. Először meg kell mosni az alapanyagokat. Először meg kell mosni az alapanyagokat. You need to boil the water. Fel kell forralnod a vizet. Fel kell forralnod a vizet. Fel kell forralnod a vizet. Season with salt to taste. Sózd meg ízlés szerint. Sózd meg ízlés szerint. Sózd meg ízlés szerint. Mix it thoroughly. Keverd össze alaposan. Keverd össze alaposan. Keverd össze alaposan. Put it in the oven and bake at 180 degrees. Tedd be a sütőbe és süsd 180 fokon. Tedd be a sütőbe és süsd 180 fokon. Tedd be a sütőbe és süsd 180 fokon. Add the spices. Add hozzá a fűszereket. Add hozzá a fűszereket. Add hozzá a fűszereket. Stir until it becomes creamy in texture. Keverd addig, amíg krémes állagú lesz. Keverd addig, amíg krémes állagú lesz. Keverd addig, amíg krémes állagú lesz. Strain the juice. Szűrd le a léjét. Szűrd le a léjét. Szűrd le a léjét. Simmer on low heat. Párold meg kis lángon. Párold meg kis lángon. Párold meg kis lángon. Let it rest for 5 minutes. Hagyd pihenni 5 percig. Hagyd pihenni 5 percig. Hagyd pihenni 5 percig. Serve it nicely. Tálalt szépen. Tálalt szépen. Tálalt szépen. You can't go wrong following the recipe. Ezt a receptet követve nem fogsz hibázni. Ezt a receptet követve nem fogsz hibázni. Ezt a receptet követve nem fogsz hibázni. Don't forget to preheat the oven. Ne felejtsd el előmelegíteni a sütőt. Ne felejtsd el előmelegíteni a sütőt. Ne felejtsd el előmelegíteni a sütőt. Your creativity can flourish freely in the kitchen. A kreativitásod szabadon kibontakozhat a konyhában. A kreativitásod szabadon kibontakozhat a konyhában. A kreativitásod szabadon kibontakozhat a konyhában.